Ivák Bence vagyok, ez pedig az Elmondhatom Alapítvány YouTube csatornája, ahol igyekszünk kapaszkodókat adni a gyermekkori szexuális bántalmazás felnőtt érintettjeinek. Én magam is érintett vagyok, és ebben a Traumán túl című videósorozatban a saját gyógyulásom útját osztom meg, hogy bátorítást nyújtsak mindazoknak, akik hasonló cipőben járnak. Hogyha te érintett vagy és néhány rész felkavar, akkor nyugodtan tarts szünetet. Ne feledd, nem vagy egyedül. Ha elfogadsz egy tippet, akkor javaslom, hogy nézd sorrendben ezt a videósorozatot, így tudjuk ugyanis a legkomplexebb képet nyújtani a témában. Hogyha nem vagy érintett, akkor is javaslom ezt a sorozatot, mert képzeld el, hogy az Európai Tanács 2009-es felmérése szerint Európában minden 5. gyerek érintett valamilyen módon a témában. Az elkövetők nagy része pedig olyan bizalmi személy, akikre nem biztos, hogy gyanakszol. Tájékozódj, figyelj, tegyél fel kérdéseket, légy felkészült. Ebben igyekszünk segíteni. Hogyha hasznosnak tartod a munkánk és szeretnél értesülni az újabb tartalmakról, akkor megköszönjük, hogyha bekövetsz bennünket a felületeinken, ez egy jó visszajelzés számunkra is. Megtalálsz minket YouTube-on, Spotify-on, Instagramon és TikTokon. Mivel a gyerekkori szexuális bántalmazás tabu téma, ezért ez azt jelenti, hogy velem, akivel megtörténtek azok, amiknek nem nagyon szabadott volna megtörténniük, rám ez duplán hat. Mert először is megtörténhetett maga a tabu, hogy egy felnőtt szexuális kapcsolatot létesít egy gyerekkel, másrészt ez azért tudott megtörténni, mert senki sem beszél arról a taburól, hogy egy felnőtt szexuális kapcsolatot létesít egy gyerekkel. De a tabu hatásait nem áll meg, ugyanis miután megtörtént, nem nagyon tudok erről sok emberrel beszélni, mert tabu. Mert úgy érzem, hogy kellemetlen, ciki, felelősséget kéne vállalni, nem tudom, hogy mit reagáljak, sajnáljalak, ne sajnáljalak. Ráadásul az is van, hogyha valaki egy egészséges családban nő föl, ahol megtanulja szeretni magát, és az önbecsülése rendben van, akkor sokkal bátrabban emeli fel a hangját tabu témákban, mert nem fél a konfrontációtól, vagy például a megszégyenüléstől. Sokszor szembesültem az elmúlt években azzal, hogy amikor szóba került ez a téma, akkor hirtelen csönd lesz. De nem feltétlenül azért, mert mindenki érdeklődve figyel arra, hogy hogyan folytatom, hanem azért, mert szemlesütve ülünk az asztal körül. Ez ugye mit tanít nekem érintettnek? Hogyha nem akarok magamnak kellemetlen helyzetet, akkor inkább ne hozzam föl ezt a témát. Szerencsére én ennél jóval közlékenyebb vagyok, de nagyon sok áldozat vagy túlélő van, aki egyszerűen soha nem beszél arról, ami vele történt. Ennek nem csak a tabu lehet az oka, hanem például az, hogy el akarja felejteni, vagy nem meri szavakba önteni, ami vele történt. De az is lehet, hogy nem tudja, hogy hogyan mondja, az emberek nem tudják, hogy hogyan kérdezzék, és hogyha mondja is, nem tudják, hogy hogyan reagáljanak. Szerintem az például egy érvényes mondat lehet, amikor nekem mesél egy érintett, hogy hallom, amit mesélsz, lehet, hogy nem úgy fogok reagálni, ami a leghatékonyabb, de nem tanítottak meg engem beszélni erről a témáról. Ebben az esetben, hogyha az általános érzékenység elvét követem, akkor nagy hibát nem tudok véteni. Mivel nagyon kevés eset válik ismertté, vagyis nagy a gyermekkori szexuális bántalmazás látenciája, ezért benne van a pakliban, hogy az, akivel beszélgetsz mondjuk egy film kapcsán, ő érintett. Ezért is nagyon fontos az, hogy mindig kellő érzékenységgel és körültekintéssel beszél a témáról, mert sohasem tudhatjuk, hogy nem ül-e a körben olyan, aki érintett. Hogyha szeretnénk megakadályozni azt, hogy a gyerekek ellen szexuális bántalmazást kövessen el bárki, akkor a 0. lépés az az, hogy meg kell tanulnunk megfelelően beszélni a gyermekkori szexuális bántalmazásról. Megtanulni használni kifejezéseket, új szempontokat megismerni, és tabuk nélkül, de érzékenyen kommunikálni. Én tudom, hogy itt vannak ennél sokkal szórakoztatóbb videók, de az van, hogy ezt a lépést nem lehet megkerülni. Mert amíg ez egy tabu téma, tehát egy olyan téma, amiről nem illik beszélni, addig nem lesz változás. A tabu lényege az, hogy kerülünk bizonyos témákat, amik sértik a közösség erkölcsi értékeit, vagy elfogadhatatlanok a társadalom számára. Meg kell tanulnunk feltenni a kérdéseket, és informálódnunk kell a témával kapcsolatban, különben hogyan akadályozzuk meg, hogy ilyen borzalmak történjenek kisgyerekekkel. Tabu művészetét szerintem az anyatejjel szívtuk magunkba, és nagyon hamar elsajátítottuk a szüleinktől azt a viselkedést, hogy mikor és miről ne beszéljünk inkább. Hányszor hallottuk gyerekkorunkban azt, hogy ezt nem mondd, erről nem illik beszélni, inkább ne szólj, ez nem a te dolgod, majd más megoldja, hogyha akarja.
megtanuljuk ezeket a fura, tabu témákat a szőnyeg alá söpörni. És mi történik ilyenkor? Lehetőséget biztosítunk egy bántalmazónak. Mert nem tanultunk meg beszélni a témáról, nem tanultuk meg felismerni a jeleket, és ők ezt tudják. Aki azt gondolja, hogy észrevenné, hogyha egy ragadozó a gyerekének a közelébe megy, annak szeretném felhívni a figyelmét arra, hogy a szexuális ragadozók nem kizárólag gülüszemű, habzószájú cukros bácsik. Sokszor jól szituált, értelmiségi vagy kétkezi munkás, férfi vagy nő, kortárs vagy felnőtt. Olyan is előfordul, hogy a szülő pontosan tudja, hogy mi történik a gyerekével, és egy szalmaszálat sem tesz keresztbe. Mert sok esetben az elkövető nem csak a gyereket nézi ki magának, hanem feltérképezi a labilis szülőt is, aki majd nem tesz semmit, amikor a gyerekének a közelébe férkőzik. Sőt, sajnos néha olyan is van, hogy maga a szülő az elkövető. Erről lehetne hosszabban beszélni, de ezt tegyék meg a szakemberek, akik ennek jobban a mélyére látnak. Miért van az, hogy előbb szólunk rá egy gyerekre, hogyha mondjuk cigizni látjuk, mint hogyha észrevennénk, hogy egy gyerek feszülten, rettegve húzódik el egy felnőtt érintése elől. Előbb nézünk félre, mert a kollektív tudatunkba be van vésve, hogy ez nem az én dolgom, nem kell felelősséget vállalnom. Lehet, hogy nem is úgy simogatja. Igen, lehet. De mi van akkor, hogyha mégis? Egy Lipcsében töltött utazásom során egy barátnőmmel ültünk egy parkban, ami mellett volt egy játszótér. Egyszer csak feltűnt egy 50-es férfi, aki a nagy melegben vízipisztollyal játszó gyerekekhez odalépett, és jelezte, hogy ő is kér az arcára egy kis vizet. Abban a pillanatban egy felnőtt ott termett, és bár nem az ő gyerekéhez lépett oda az 50-es férfi, azonnal megkérdezte, hogy ismeri ezt a felnőttet, aki ekkor gyorsan elment, és a szülők összeszaladtak, és nagyon higgadtan, de határozottan felhívták a gyerekek figyelmét arra, hogy idegenekkel nem kezdünk el játszani. A gyerekanyja megköszönte az odalépő nőnek a figyelmet, és ment tovább a nap. Nagyon jó volt látni ezt a jelenetet. Én nem gondolom, hogy valaha a gyerekkori szexuális bántalmazást fel lehet számolni, de azt igen, hogyha eleget beszélünk róla tabuk nélkül, akkor erősen meg tudjuk nehezíteni az elkövetőknek a dolgát. Mondok egy példát. Ha például egy intézményen belül történik egy bántalmazás, Magyarországon legfeljebb kirúgják, vagy közös megegyezéssel távozik az illető, talán a szülő feljelentést tesz, de az biztos, hogy megpróbálják eltusolni, hogy nem, a mi intézményünkben ilyen nem történik. Hogyha minden olyan intézményben, ahol bántalmazás történik, és ezt eltusolják, akkor ki lesz az a példa, aki vállalja a felelősséget, és élenjárva megmutatja azt, hogy ezt másképp is lehet kezelni. Mennyire szuper volna ilyenkor mondjuk egy szakértővel osztályfőnöki órát tartani, és a korosztálynak megfelelően felkészíteni a gyereket, és elmesélni, hogy mi történt, természetesen ügyelve az érintettnek az anonimitására, hogy következő eset ne fordulhasson elő. De ki fogja ezt megtenni? Minden egyes ilyen helyzet egy újabb lehetőség arra, hogy megmutassuk, akkor jutunk előrébb, hogyha ezeket a helyzeteket nem titkoljuk, mert ezek a helyzetek léteznek. Ha egy érintett elkezd neked arról beszélni, hogy mi történt vele, akkor csak teremtsd meg a biztonságos légkört a figyelmeddel, és hagyd beszélni. Ne kérd, hogy mesélj el részletesen, mert ezzel növeled az újra traumatizálódás veszélyét. Csak hagyd beszélni a saját tempójában, hadd tegye le ezeket a terheket. Azt fontos hozzátennem, hogy ebben a nagy tabu döntögetésben ne erőltesd az érintettre azt, hogy olyanról beszéljen, amiről nem szeretne. Ne forszírozd olyan kérdésekkel, amikről szemmel láthatólag nem akar beszélni, és semmiképpen se elemezd a helyzetét, vagy próbálj magyarázatot találni. Illeszd be a szótáradba azt, hogy kérdezhetek-e még, vagy inkább nem szeretnél erről beszélni, vagy van-e most valamire szükséged. És ami a legfontosabb, soha ne kérdőjelezd meg azt, amit a másik mond. Vedd komolyan azt, amit hallasz. Én tudom, hogy szeretnénk hinni, hogy a világ egy szép hely, és milyen jó volna, hogyha a rossz dolgok csak félreértések lennének, de ez nem így van. Én is találkoztam azzal a kérdéssel, hogy de biztos, hogy jól emlékszel, és kimondhatatlanul fájt ez a kérdés. Ezután nem meséltem neki többet a gyerekkoromról. Nagyon fontos az, hogy amit hallasz, azt kezeld bizalmasan. Azért osztja meg veled az érintett, mert bízik benned és szeretné, hogyha ez köztetek maradna. Hagyd, hogy hadd ő irányítson, hadd ő döntse el, hogy mikor és kinek beszél arról, ami vele történik. Emlékszem, amikor először mertem beszélni arról, ami velem történt. Ez azok számára elképzelhetetlen, akik más cipőben járnak. Mert ugye itt arról van szó, hogy
azt a részedet, amit egyedül cipeltél, tele szégyennel, önváddal, undorral, kétséggel, és ezt most percekig tudnám sorolni. Szóval, hogy ezt egyszer csak kinyitod valaki felé. Ez egy őrületesen nehéz, de annál fontosabb lépés, ugyanis innentől nem én cipelem egyedül ezt a terhet. Ilyenkor is lehet mellé nyúlni. Én amikor elmondtam egy felnőttnek azt, hogy mi történik velem, akkor ő nem tett semmit. Itt most megint ugyanoda lyukadunk ki, hogy tabu, hogy ugye nem tudjuk, hogy mit tegyünk, hogy hova forduljunk, persze nem kívánom én őt fölmenteni. Hogyha úgy érzed, hogy beszélned kell valakivel, akkor figyeld meg ezt az érzést, és próbálj rá hallgatni. Egyszerűen az van, hogy a kimondott szó az gyógyít. Tudom, hogy állati félelmetes lehet erről beszélni, mert ott van az a nagyon sok kérdés, mit fog rólam gondolni, hibáztatni fogja nekem hinni. De hogyha úgy érzed, hogy eljött az idő, akkor szeretnélek bátorítani arra, hogy beszélj arról, ami a lelkedet nyomja. Hogyha még nem töltötted be a 18-at, akkor nagyszerű, hogyha ez a személy egy felnőtt. Hát, hogyha tud neked segítséget nyújtani, de most ebben a pillanatban nem is ezt tartom a legfontosabbnak, hanem azt, hogy végre le tud tenni ezt a gigászian nagy terhet. Hogy levegőhöz juss, és ne érezd magad egyedül. Az a tippem, hogy keresd meg azt a személyt, akiben úgy érzed, hogy egy kicsit is megbízol. Előtte gondold végig azt, hogy hogyan lenne számodra a legbiztonságosabb, a legkomfortosabb beszélni arról, ami történt vagy történik veled. Nyugodtan teremtsd meg magadnak azt, amire szükséged van, vezesd fel a beszélgetést. Bátran jelezheted, hogy most egy nagyon bizalmas dolgot fogok veled megosztani, és az is lehet, hogy sírni fogok, nem tudom. Lehet, hogy segít, hogyha nem nézünk egymás szemébe, esetleg csukjuk be a szemünket, vagy mondjuk fordítsunk egymásnak hátat. Azt is mondhatod, hogy szeretném, hogyha nem reagálnál, vagy szeretném, hogyha csak átölelnél, vagy bármi, amire neked most éppen szükséged van. Ez a pillanat, ez rólad szól. Arra is szeretnélek felkészíteni, hogy előfordulhat az is, hogy a másik olyan kérdéseket tesz föl, vagy mond, ami téged érzékenyen érint. Ez nem azért van, mert a másik nem hisz neked, vagy rossz ember, hanem mert ez egy olyan téma, amiről nem tanultunk meg beszélni. Nyugodtan meg lehet kérni, hogy légy ne reagálj, csak hadd mondjam el azt, amit szeretnék. Hogyha úgy érzed, hogy nem tudsz beszélni, akár le is írhatod egy levélben, és odaadhatod neki, vagy felolvashatod neki, hogyha az biztonságosabb. Hogyha az, akinek elmeséled, ő szintén kiskorú, akkor szuper volna, hogyha akár együtt megkeresnétek egy felnőttet, akiben bíztok, és neki is elmondanád azt, ami nyomja a lelked. Azt is nagyon fontos tudnod, hogyha olyan személynek mondod el, mint például a tanárod vagy a gyerekorvosod, neki a munkája miatt kötelessége ezt jelenteni egy szakembernek. Ez sokat segíthet neked még, hogyha ez félelmetes is, és tudom, hogy ez tud félelmetes lenni, mert szégyellem, nem akarom nagy dobra verni, nem tudom, hogy mi lesz, hogyha kiderül. De ma már tudom, hogy a hallgatásnál minden jobb. Amikor egyedül vagyok a gondolataimmal és a nehéz érzéseimmel, akkor eltűnnek a viszonyítási pontok, sokkal nagyobbnak tűnnek a dolgok. Azért felszabadító már felnőttként beszélni a múltamról, mert a barátaim, a szakember, akivel együtt dolgozom, a munkatársaim mind érzékeny emberek, és tudnak reagálni ezekre az érzésekre. Ettől pedig azt érzem, hogy nem vagyok egyedül. Megnyugtatnak, az együttérzésükről biztosítanak, elmondják, hogy nekik mi jutott az eszükbe, új szempontokat kapok tőlük. Nekem volt egy hosszú időszakom a gyógyulásom alatt, ezek évek, amikor nem voltam hajlandó elviselni, hogyha engem sajnálnak. Meséltem arról, hogy mi történik velem gyerekként, a beszélgető partnerem pedig reflexből elkezdett sajnálni, én pedig kiabáltam vele, hogy nem merj szánni. Nem tudtam például elviselni azt, hogyha áldozatként tekintenek rám. Később sikerült eljutnom oda a gyógyulásom útján, hogy már képes voltam együtt érezni magammal, és azt is elfogadtam, hogyha más így érez felém. De ez egy nagyon hosszú út, és addig bármilyen érzéshez jogod van bármit érkérni, bármit. Azt is, hogy most úgy beszélgessünk, hogy háttal ülünk egymásnak, és közben jazzzenét hallgatunk. Akármit, ahogy ez neked komfortos. Próbáld meg elképzelni azt, hogy ez a 100 kilós súly, ami most a mellkasodat nyomja, és talán észre sem veszed, hogy nyomja, annyira hétköznapi, lekerül onnan, és végre kapsz levegőt. Ne siettesd, menj magad tempójába, de ne feledd, hogy a kimondott szó felszabadító és nagyon gyógyító. Tudom, hogy félelmetes beszélni róla, mert ilyenkor újra eszedbe jutnak azok, amik annó történtek. Van egy gyakorlat, ami nagyon sokat tud segíteni. Képzelj el egy gömböt.
Képzeld el a színét, a felületét, az illatát. Ez egy akkora gömb, amibe beleférsz. És az a tulajdonsága van ennek a gömbnek, hogy minden rosszat kizár, ellenben minden jót beereszt. Hogyha esténként elképzeled ezt a gömböt, és megpróbálod ezt a beszélgetést is a gömbbe tenni, akkor ez növelheti a biztonságérzetedet. Hogyha úgy érzed, hogy a másik számodra nem megfelelően reagál, esetleg téged von felelősségre, vagy nem vesz komolyan, akkor bátran otthagyhatod azt a beszélgetést. Nem minden barát és barátság képes arra, hogy ezt a szintet megugorja. Én nagyon szurkolok neked, egyáltalán nem vagy egyedül, nagyon sokan csináltuk ezt végig, és sokkal jobb, miután kimondtad azt, ami veled történt. Mert, és ezt nagyon sokat mondogattam magamnak, ez nem az én felelősségem, nem én tehetek róla, és bátran elmondhatom azt, ami velem történt. Mert a kimondott szó gyógyít. A következő részt a szorongásnak szenteljük, ami a gyermekkori szexuális bántalmazással kéz a kézben jár. Elmesélem, hogy én hogyan küzdöttem meg vele. Ebben a videósorozatban igyekszem minél több kapaszkodót adni az érintetteknek, de azt nagyon fontos leszögeznem, hogy én nem vagyok terapeuta, nincs ilyen végzettségem, és ez a sorozat egyáltalán nem tudja helyettesíteni a szakember jelenlétét. Én a saját utam megosztásával igyekszem bátorságot és láthatóságot adni a témának. Mi, az Elmondhatom Alapítvány munkatársai egyéni történetek feldolgozását nem vállaljuk, mivel erre sem képesítéssel, sem megfelelő szakmai tudással nem rendelkezünk. Hogyha te érintett vagy, és arra gondolsz, hogy ezzel kapcsolatban szeretnél engem vagy az alapítványt felkeresni, akkor inkább azt javaslom a te gyógyulásod sikerének az érdekében, hogy inkább egy szakembertől kérj segítséget. Ez nem csak neked segít, hanem nekem is, mert így tudom a saját határaimat meghúzni, ami engem segít a saját gyógyulásomban. Mert már nem a trauma, hanem én irányítom azt, hogy mikor, mennyit és hogyan foglalkozom a múlttal. Hogyha konkrét személyről tudsz, aki segítségre szorul, esetleg te magad vagy aktuálisan bajban, vagy nem tudod, hogy hol tudsz terápiás segítséget kapni, akkor erről is találsz információt az elmondhatomalapítvány.hu-n az Érintett vagyok menüre kattintva. Kétféle módon tudod segíteni a munkánkat, beszélsz vagy beszállsz. A részleteket a honlapunkon a Segítek menüben találod. Köszönöm a figyelmed, ne feledd, nem vagy egyedül, fog még sütni a nap, fogsz tudni fesztelenül és könnyen beszélni a témáról. Nagyon köszönöm a szakmai partnereknek, hogy segítenek bennünket. Név szerint dr. Gyurkó Szilvia, gyermekjogi tanácsadó, Hintalovon Alapítvány, dr. F. Lassú Zsuzsa, szexuálpszichológus és dr. Virág György, klinikai szakpszichológus. Vigyázz magadra és másokra. Szia!